Sziasztok srácok! Ebben a mai videóban csak egy sorsolásról fogok beszélni, de előtte mutatom ezt a LOS 25-ömet. És közben a tesókanótát lehet, hogy fogtok hallani belőle hangokat. Na mindegy, ide jövünk. Ezt a Black Hawk Go-t fogom kisorsolni 4 millió percre, és akkor lesz kisorsolva, hogyha erre a videóra jön 3000 megtekintés, 500 like, és meg lesz a 310 feliratkozó, és miután ez megvan, azután annyi a dolgotok, hogy leírjátok kommentbe a Roblox neveteket, lesz egy kerék, amit kipörgetek, hogy ki lesz, az is lehet, hogy felveszem videóra, még nem tudom. És amint azt felvettem, és kiderül, hogy kit pörgetek ki, azt befrendelem, behívom a privát szerverre, nyilván USB-zel megyek be, hogy ne tudjatok lopni, csak azt az egyet. És utána, miután elloptátok, én kiblokkollak a szeromról, hogy ne tudjatok lopni, mert utána egyből feljön a tesóm, hogy visszaadja a brainrotjaimat, és hogyha ez az egész megvan, utána megint lesz sorsolás, de iratkozzatok fel, mert most a cél az 500, már nagyon jó lenne az 500, mert akkor sokkal több sorsolás lesz, úgyhogy iratkozzatok fel, én Goat Gang vagyok, na sziasztok!